Tiszteltem, jó reggelt kívánok mindenkinek. Hú, de álmos hangom van még így is. Mikrofont feljebb vesszük egy picit. Jó reggelt. Na, te is ébren vagy. Jó van, akkor azt hittem visszafeküdtél, vagy jó van. Képet benyomunk. Jaj. Fú, de gyűrt fejem van. Na mindegy. Na, induljunk meg akkor. Folytassuk tovább akkor. Hülyeség. Na. Először is üdvözlök mindenkit, a VOD csatorna nézőit is, és akik esetleg később visszanézik ezt a Twitch közvetítést itt a csatornán, őket is üdvözlöm, és szép jó reggelt kívánok mindenkinek. Szerintem a hanggal nem lesz baj, ezt így félre is rakhatjuk egyelőre. Jaj, na hát elég régen találkoztunk, mert ugye hát jöttek az ünnepek. Remélem jól telt mindenkinek. Még egy kicsit eltelhetett volna egyébként nyugodtan. Nem hisztisztem volna érte. Na mindegy, hát remélem, hogy akkor tehát mindenkinek jól telt a ünnep. Kipihente magát. Most ismételten suli van. Sajnos ez van, igen. Na, mindegy. Hát ugye legutóbb ott hagytuk abba, hogy valamilyen városba kellett eljutnunk, meg volt egy másik orvos, vagy nem is orvos, hanem valami fickó volt, aki nem akart bennünket beengedni. Ki nem akart bennünket beengedni a lakásába, na most már viszont be fogunk tudni menni. Ja, hát még egy-két ilyen mellékes információ, a PS sikerült bekötnöm. Na most, aki fönt van a YouTube-on, az biztosan látta esetleg, hogy hallott róla valamit, mert kiírtam, úgyhogy lesznek PS közvetítések is. A későbbiek folyamán rengeteg, hát annyira nem rengeteg, mert azt mondja, az Uncharted-dal is fogjuk majd folytatni, illetve hát nem folytatni, hanem az Uncharted-ot is bele fogjuk tenni, de sajnos az angol, úgyhogy már amennyire én tudok angolul, így csak szófoszlányokat sikerült kiszednem a játékból, amiket esetleg vagy megértek, vagy nem. A másik egy stream decket is sikerült beszerválnom, hát arról majd egy videót külön fogok majd csinálni, mert megéri. Úgyhogy ha esetleg valaki arra vetemedne, hogy stream decket vesz magának, annak azt tudom javasolni, hogy a kicsivel kezdje. Azt így első ízben, ezt így nagyon gyorsan szeretném leszögezni. Na jó van, akkor mindjárt indítom a gémet is. Hang, tehát akkor jó, jól lehet hallani, stb. Stb. Oké. Jaj. Igen, ilyenkor kéne egy, minek hívják ezt, valami intro, vagy valami ilyesmi. Be tudunk nyomni addig, ameddig átlépünk a játékba. Jó. Oké. Vampyr elindult. Zsivány fasza minden. Legalábbis eddig még. Át is váltunk a játékra. Ja, jó, rendben, okés.
Na, hát most itt egy érdekes dolog történik. Ja, azért, mert amikor... Jó, megvan. Mert mikor nekiálltam a játékot, a PS-t megcsinálni, akkor hát egy-két dolgot így... Egy-két dolgot így leszettem. Nek hívják ezt így a hangokat illetően, nem is emlékszem, hogy mennyi volt. Ja, Isten. Most akkor így jó hallani mindent. Yep. Jó van. Jaj! Nagyszerű. Nyomjak Entert, oké. Jó. Megint Enter. Zsarolás a Whitechapelben. Hát valószínűleg az... Jó. Aha. Oké, faszom. Rendben van. Tehát Darius Petrescu házába kellett bejutnunk. Ugyanis ő nem volt hajlandó bennünket beengedni, és simlis, sunyi, sumák disznó volt. Remélem ez a 30, ez nem lesz túl hangos. Arra 30 decibelig van beállítva a játék. Illetve nem is a játék maga, hanem az, hogy az OBS-ben milyen hangos legyen. No. Hello. Nem tudom, mivel tudok googolni? Hello. Jaj. Oly. Szervusz. Tököm, nézd oda. Na. Azt nem tudom speciál, hogy most így a játék mennyire lesz halak. Aztán lehet, hogy följebb is húzhatnánk. Egy picit. Na de várjál. Igen, akkor ilyenkor ez így nem működik. De ő akkor mi a tökömet művel ittem? Ja. Itt, mint láthatjátok, nekem 2 kijelző felvétel van. Most ezt én így fölvettem. Ja, Istenem. Meg vagyok keveredve.
Ja, ő volt az, aki eredetileg nekünk köllött. És 30-ig leviszem így a hangot. Na ezért nem szeretem azt, hogy valamit átvariálok a játékban, vagy így a gépen. Mert utána aztán visszaállítani mindent úgy, ahogyan volt. Hát nézzétek meg, az elgátóval ment asztali audio. Cső, Bobby. No, mindegy is. Oké. Jó, 25-ösen hagyom egyelőre, aztán, hogyha túl hangos lesz, akkor legfeljebb visszavesszük. Itt van a szütyője. Kimegyünk a nagyvilágba. És akkor megpróbáljuk Petrescu-t meglátogatni. Körül a teleport veszélyes a Whitechapel. Hát akkor én oda föffele. Mi történik? Sok fájtos szomorúság van ezen a világon. Ez az ő háza, nem? Good evening, Harry. May I come in? Sure. Jaj, nem, Harry, nem. Sure. Is there only pain and suffering in this world? Jaj, Petersonok háza, jaj. Nem ide akartam. Na, itt sem vagyok. De egy picit lehet, hogy lejjebb veszük a játéknak a hangerejét, mert Dani, hagyd abba. Na. Szóval, tehát. Na. Nem hagyják az ember dolgozni. Ezért mégsem nézek ki olyan hülyén. No, akkor haladhatunk tovább. Most egy kicsikét lejjebb vettem a hangerőt. Jó, tehát... Aha, az az ő ajtaja? Mr. Petrescu, just 1 minute, please. You again? Go away. Beszéljünk, mint férfi a férfival. Sir, wait. Stop this nonsense. I know Nurse Crane is here. Shall we speak man to man, you and I? All right. Speak up. Don't you see we're on the same side? We fight to help the poor, sick, and abandoned. I'm nothing like you, Mr. Doctor. Yes, you are. You too believe in providing medical care without charge. You know what we have to sacrifice to make the world a better place. I have to admit your words have conviction. All right, I'll let you see Dorothea.
Don't make me regret this, though. Még egy kicsit lejjebb vesszük. $35. Ezt is lássátok. Remélem nem fog a játék megborulni ennyi kibelépegetéstől. Na. Beengedett minket Petrescu úr. Petrescu úr. Keresd meg Dorothyt az ispotályban. Dorothy. Nem baj, ha elveszem a lóvédet, öreg. Kíváncsi vagyok, mennyi a lóvéd van, na mindegy. Jöjjön. Nem megyünk ki. Mivel látunk? A V betűvel, ugye? Na, hörkurutja van Petrescu-nak, vérminősége 1200 TP. De... a hölgyet nem kimondottan fogjuk tudni megtalálni. De mindjárt benézünk ide. Hát Dick? De hova rejtette a nőt? Most nem azért. Vrikolakas egykor... Jaj, nem láttam, mivel tudnám meg. Mi az? I betű? Aha. Nagy vadászat, vámpírok, gyengeség, egy právénőző... az a baj, hogy nem emlékszem, hogy mi a franc volt odaírva. Na mindegy, itt is van. It's locked, all right. Igen. Keresse meg Dorothyt az ispotályba. Mutatja itt a jeleket, de... Akkora az ispotály. Erre megyek, kimegyek. Arra megyek, kimegyek. Na ide figyelj. Jó lenne, hogyha adná nekem némi támpontot. We've not been formally introduced. May I ask your name and occupation, sir? I am Darius Petrescu. I'm here to keep snitches and spies away from Dorothea. And I also run this little print shop. Szóval akkor ez elméletileg egy nyomda? Mert nem úgy néz ki, csak azért. Na jó van. How did you meet Nurse Crane, Darius? Why does Miért bízik meg önben? Her oldest friend in England. Dorothea and I share many ideas about this country and about the country we left. You mean occupied Romania, don't you? Even if not directly, I fought against your enemies. Really? Then perhaps you have more in common with Dorothea than meets the eye, Dr. Reed. Jaj. No. Kérdezzük meg, hogy van-e családja. Do you have any family left, Mr. Petrescu? Children or grandchildren? Who knows? I have abandoned my people for so long, they might as well be dead. As dead as I am for them, I suppose. Egy kicsit próbáljunk meg vele Don't be embarrassed, sir. személyeskedni. If you must know, my own father disappeared many years ago, and I forgave him. It's quite awkward to talk about our families like this, but thank you, Dr. Reed. I appreciate your trust. Na, itt már jó. Kezdünk jó irányba haladni. This war won't last forever.
Did you ever think of returning to your country now it's free? No. I have taught strength and determination to my sons and daughters. I'm an old, dying man who only has memories of better times to cherish. Szóval te szerinted te beteg vagy. De ha valakinek hőrkurutja van, attól az még nem fog más fertőzni, nem beteg. Tell me more about it. I know my days are numbered, and I know I won't see my homeland again. But I fought for Romania all my life, and I will until my last breath. But Romania escaped the grasp of the Austro-Hungarian Empire. It's a free country again. But it's not the country I fought for. My homeland is not appeased, Doctor. And I still see a dark future ahead for my people. Na. Hungar is, ha megrugod, ugrál is. Na, meg lettünk említve, kérem szépen. Na mindegy. Milyen az élet Londonban? Meséljen inkább Kameliáról. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camellia is an angel. She volunteered to give out our medical leaflets. És nem tudom, hallotta más is ezt a bedroppolást, vagy csak én? Na mindegy. Jó. Who is she, really? Do you know where she's from? She's not from around here, that's all we know. Camellia is not Hát ezt így elég gyorsan levágtuk mi is, szerintem. You say she has no close family. Well, there's that awful poet who constantly follows her around like a lost puppy. A good man for sure, but a very poor writer. Hát van ilyen. Are you not worried for her safety? She is as brave as she is tough, and clever too. If only I had met her when I was younger. Are you in love with Camellia, Mr. Petrescu? Don't be stupid. If I had met her when I was younger, we could have won our revolution. Jó van, na nem kell mindjárt tajtékozni. Tell me everything you know about Camellia, the mute florist. I do not believe in the afterlife, Doctor, but I'm almost convinced Camellia is an angel. She volunteered to give out our medical leaflets. De várja. Ő ezt elmondta magától, hogy ő nem kér lóvét? Mert elvileg néma. Ahogy egy átkozott szót nem szólt sose. Tell me everything you know about Camellia. Hát mondjuk ebben már belementem az elő. I do not believe. Ja. So Dorothy's real name is not Crane. Like myself and many people in this area, Dorothea is from occupied Romania. That's all you need to know. She seems important to the community. More than you can imagine. The West End does not want to hear of Whitechapel's misery. Dorothea is one of the few doing something about it. Jó van. Hát... most... még egyszer nyomok Kameliára, hát... Tell me everything. I do not believe... Ja, ugyanaz. Azt hittem változott valami. De nem. Goodbye, Mr. Petrescu. Jó van. Tehát akkor az udvaron keresztül fogjuk Dorotheát megtalálni. Hát ritka csúnyán nézek. Vérben forognak a szemeim, te. Hol az udvar? Ez az udvar. Dorothy Crane.
Lobizzu. Zolortasan, bro. Lehet, hogy elle lesz a lány valahol. Csak 35 méterre itt van valaki. Vagy valami. Ez mi? Mindenhol vér? Patikálj! Gyerünk! I have this thirst for blood. Jó, hát azért annyira nem vagyunk elveszve a vért illetően. 20 méter, 15. Ez mi? Ja, baszki. Jaj. Autofágia képesség használható emberi védő. Aha. Jaj. Jó, oké. Tehát akkor az van, hogy találd meg Dorothy Crane-t. Itt van valami 70 valahány méterre. Ó. De van itt 600 féle udvar. Jó, tehát az ispotály az egy terület, oké. It's locked. Jó, ami az, itt be van zárva, ami azt jelenti, hogy bemegyünk Petrescu-hoz, és kell keresni egy szemben lévő ajtót. Hello, Mr. Petrescu. Hello, Dr. Reed. Come on in. Na, kedves, jó, király. Jó, itt nekünk erre kell menni, ugye? Hát én most szarok be, most megint kiérek ugyanarra a részre. Ah, nem, jó, király. Tehát akkor a lánynak való errefele kell lennie. Jó. Hello. Itt erre nincs. Kukucska oda be, ott sincs. Akkor lehet, hogy ez ő itt lesz valahol. Ó, itt ez veszélyes. Őket nem tudom megenni. Ők betegek. Nyom, nyom. Na mindegy. Jó, tehát... Oké, tehát az ispotály az egyelőre relatíve kórház. Kórház? Jó, hogy baromi sok lútolni van, szomjas vagyok. Akkor hozzá neki inni, nem tudom, hogy hol vagy. Jaj, szegény.
need help. Jövök. What do we have here, nurse? Patient Razvan Vasily, high fever running on 3 days. Complaints of dizziness, muscle aches, and head pain, diagnosed with influenza. Treatment? Aspirin and salicin for the fever and discomfort, liquids for dehydration, but he's having trouble keeping even water down. Thank you, nurse. Anything else I should know? He did lose consciousness this morning, but he's never had convulsions like these. He's not convulsing, he's choking. He's not getting any air. Scalpel! Hand me that scalpel! Jaj. What can I do, doctor? Tracheosztómia. Úristen, jaj. Jaj, szerencsétlen. I need to perform a tracheostomy. Short pipe. That rubber tube will do. We're going to cut a passage for air through the neck. Yes, doctor. Azt a kurva. He's breathing again, but he's coughing up blood. Internal hemorrhaging. I need to make another incision into the chest cavity to drain the fluids from the lung. Prepare another tube. A thoracostomy. Doctor, we've nothing to fight the infection. We need an aseptic environment. Steril? Right then, Nurse Crane. What do you suggest we do? I've no idea. De gyorsan ott fullad Time meg. is of the essence. We need to perform a thoracic drain. Yes, doctor. Tessék, dumálsz jobbra-balra, azt se tudod, hogy mit merre Jej. He's still bleeding, doctor. I'm losing his pulse. Valamit The csináljuk drain már, must bazd have meg. punctured the intercostal artery. There's too much blood. Are you all right, doctor? Óha, kezdünk megőrülni. I can't see. Meg fogjuk enni a csávót. Nem esszük meg a srácot, megmentjük. First, suture the artery. Find the wound. The source. Hú, of ez the olyan, mint blood. a... Needle and thread, doctor. Good. The stitches are holding. How's he doing? We're losing him. We've lost his pulse. He's dying, doctor. Epinefrin. A dose of epinephrine, now. Yes, doctor. Na? Azt mondta, hogy megöltük. We've lost the pulse. Ó, bazd meg. He's gone, doctor. Nurse, we did everything we could. Truly? Everything you could. Is that how you'll report this in your log? Is this how the war went? Piling up one poor corpse beside the next? This was not an influenza-induced seizure. I've never seen symptoms like these on the continent. Neither have I. But the previous symptoms leading up to this attack were the same, indistinguishable from the epidemic. No. There was something more vile in these reactions. Something primitive. There have been numerous reports of mental breakdowns caused by the fever that accompanies the flu itself, Doctor. Yes, but... I'd best take some samples of the blood for analysis. Ó, szegény I gyerek. doubt you're here to test my bedside manners. Nem, egyébként akartam veled beszélni. So what do I owe this courtesy? Na, mindjárt várja. I suspect it was more than intuition alone that led you to us. Hát az a baj, hogy So, de. how might I be of service, Dr. Reed? I've come to put an end to this Hát lényegében ezért. blackmailing, Dorothy. Doctor, you think your warnings scare me?
I've stolen and plied, blackmailed and lied, but what else am I to do? I'm all these people have. You've convinced me of the sincerity of your actions and their noble justifications. But all the same, blackmail is a crime, and it will stop, Nurse Crane. So, are you going to turn me over to the authorities? Na várjatok. Ha kinyírjuk Dorothy Crane-t, az nem lesz jó, ugyanis ő tesz azért, hogy jobb legyen a környék. De elfelejtettetem vele esetleg azt, hogy zsarol. Vagy szemet hunyog, de cserébe befejezi. A bűvelet azért nem jó, mert hogyha a bűvelet az, amire gondolok, tehát hogy elfelejti ezt az egészet, hogy mit csinál, akkor később újra rájöhet és újra megcsinálhatja megint. Ha megkegyelmezünk, szemet hunyog, de cserébe befejezi, mi rá a garancia, hogy tényleg abba hagyja. Tehát az, hogy magamhoz ölelem, az nem játszik, azt kizárjuk. Tehát vagy ez, vagy ez. Vagy megkegyelmezünk, vagy bűvöljük. Akkor inkább a bűvölet. Listen very carefully, Dorothy. You will erase from your memory everything you pretend to know about Lady Ashbury and Pembroke Hospital. Let that rich bitch off the hook over my dead Nurse body. Crane, enough. Listen as if your life depended on every word. I know you've a generous heart who gives freely to those in need, but you shall walk away from the shadier streets of your business. I will never abandon... Dorothy, the discussion has come to a close. Your clandestine activities in the Resistance are over. Let it go. I'll let it go. Yes. All gone. Jó. Hipnózis szint. Új városlakót ölelhetsz magadhoz. De most mit tettem? Vagy micsoda? Most nem értem. Hát az volt a cél, hogy jelentsük akkor Ashbury... Mi történik ott? A kávécézni akkor mennyi? Biztosan kint egy pottyantós. Vagy egyél valamit, vagy nem tudom. Na, haladjunk tovább. Ez mi volt? Jézus Isten! Az apádnak a töke! Oly! Püff! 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 Zene, ez rohadt jó. Jó. Most mi történt itt? Elvittek mindenkit? Neked hol a tatyód? Itt van. Éven újonc. Na jó, menjünk Ashbury úrnőhöz. Halló. Aha. Meg akarlak harapni, te görény.
össze. Petrescu az... Na várjál, honnan tudhatták meg, hogy mi ott vagyunk? Miben fogadjunk, hogy ez a... spion? Hello, Mr. Petrescu. Hello, Dr. Reed. Come on in. Yes? Jó. Goodbye, Mr. Petrescu. Na várjál, csináljunk egy olyat, hogy... Orvosi vizsgálat Do you E. need some help, Mr. Petrescu? I am very tired, but that is all. I don't need you, Doctor. Hát nem tudjuk a öreget megmenteni. Ó, menj már, ilyet is tudunk, de király. Jó. Várjunk csak gyógyszer nélkülözésre. Well, if you feel all right, that's fine. Goodbye, Mr. Petrescu. Jó. Hát nagyon remélem, hogy nem te voltál, aki beengedte őket. Oké. Elsprintelünk. Nem tudom, kit fölmászni, nem áll? Menjünk vissza Ashbury úrnőhöz. Jelentsük neki, hogy rendben van minden. Hát tök jó egyébként, hogy mint vámpír, meg tudjuk csinálni azt is, hogy mások felejtsenek. Na jó, azt hiszem, ide a kontroll már nem kell. No. Human blood. Whoever left these marks did so deliberately. Kövessük csak a nyomokat. Az apád, hol vagy? Mocsorék, itt. Ázta. Püf, püf, püf. Azt a tudat, hogy mit. Uha. Dick. Na azért hárman támadnak rám, az úgy nem egészen baráti. Hogy... A tökömet. Hát... Eddig... Itt nekem végem lesz mindjárt. Nem tudom ezeket megenni. Úgy, itt ez valami rohadt nagy boss fight. Eddig... Na végre. Hú. Nem tudom megenni, meg akarom enni.
basszus. Dick. Fú, ez elég komoly volt. Ez mi? Karóba döfött egér? Fúrjál már föl. Jó van, hát elvileg erre már nincsen semmi. Jó, mindegy, nekünk nem, ide kell menni. Ez... Aj. Hey. Jó van, mindegy. Akkor menjünk arra, amerre szoktunk. Közül széjjel nézzünk itt a kukákban is. Csövelünk. Visszaszaradunk akkor az úrnőhöz. Aki van, nem tudom, hogy hol. Ó, te rohadék. I would ask you to avert your eyes, sir. Or did you not know it was rude to stare? Hát én mindjárt nyakon verlek, csezd meg. Speak up, Dr. Reed. I like a man who speaks his mind. You killed him. He trusted you. And you killed him. Spare me your sarcasm, Jonathan. You are but newly born in this world. So in the end, the accusation was true, wasn't it? The situation is somewhat awkward nonetheless. I have not been observed sustaining myself for many decades. I have to say I'm a trifle embarrassed. Anyway, I have concluded my inquiries concerning your blackmailer. I see. Please excuse my agitated state. Under normal circumstances, I wouldn't let anyone see me in this condition. The case is closed, your ladyship. The person who took advantage of you has, shall we say, seen the error of her ways. So who was it? My lady, the blackmailer was dealt with using the utmost discretion. The culprit's identity is of no relevance. Thank you, Jonathan. That is exactly what I needed from you. You have proven your loyalty, so, as a friend, please accept this small token of my appreciation. Thank you, my lady. If you have an inclination to learn more about vampires or your current situation, I will be glad to aid you in your quest for knowledge. Azt mondja. I don't understand. Why was I created and then left for dead? That is a question only the one who made you can answer. It's not normal practice.
Hát igen, őt szeretnénk valahogy megtalálni, de hát a fasz tudja. Ja, köszönöm. Köszönöm. Hogy hozták létre a vámpirokat? Na, ez jó. Most lugosít elő hozzá, itt kapok agyvérzést. Tell me, how is it done? The process is dangerous. It could even kill your potential progeny. If you did decide to sire an offspring, they must drink of your blood, Jonathan. Ja, annyit mondtam csak, hogy köszönöm szépen. Majd mindjárt kimegyek, úgyis tartunk egy szünetet. So me being a vampire could have been a mistake. I very much doubt it, Jonathan. Contrary to the legends, it is not as simple to make another vampire by just biting someone. De ugye a vámpír harapá... Ja, jó, oké, rendben. Igen, tudom, hogy eltűnt a facecam, mert olyasmit csinálok, amit nem biztos, hogy látni kéne. Na, tehát... Majd mindjárt lesz facecam. Szóval... Igen. Na, tehát, akkor... A vámpír harapásnak ugye kétfajta módja van. Az egyik az, amikor teljesen kiszívja a vért, a másik pedig az, amikor ugyan megharapja, de vámpírra is teszi a másikat. Oké. Azt mondja. Jó, de lemerem fogadni, hogy az lesz a vége az egésznek, így a játéknak, hogy arra akarnak bennünket majd rászedni, hogy mi, mint orvos, állítsunk elő vámpír nemzetséget szándékosan, tehát direkt úgy kutyuljuk a dolgokat, hogy elkapunk embereket, és akkor rendesen valami lombik program. Bár mondjuk abban az időben miért, na mindegy, meglátjuk. De valami ilyesmi lesz az, szerintem. A vampire? Is that what I am? What we are? Such a crude word, defined by penny dreadfuls and drunken hacks. No, you are now an Ekon, and that you shall remain. Ekon? So we are Ekons. How can I identify us amongst other vampires? How to put it? All Ekon are vampires. But all Csak akkor ez valami felsőbb... But a branch of the immortal tree. Ja, értem. Are you an Ekon too? Yes, I am. We are the closest thing to what man refers to as vampires. Forget what you think you know about us. Érdekes. Igen, mert vannak olyan vámpírok, akik ilyen kopaszok, meg rondák, meg nem tudom, mondjuk maga a vámpír alapvetően egy ronda kinézetű valami. De ugye... vannak azok a vámpírok, akiknek ilyen hosszú fülük van. Ja, legalábbis hát... már neki volt az a... jaj, rendező... nem felejtem. Mindegy, Alkonyattól Pirkadatik a lehető legjobb film ahhoz, hogy így vámpíroskodjunk, plusz még a Penge esetleg, mert abban is voltak valami hasonló lények, de abban ilyenek, hogy Ekon nem voltak megemlítve. I've been hearing a voice talking in my head. Is this some kind of insanity? It feels like the voice of the vampire that created me. Hush. Tell no one this. It would be unwise to talk of such things amongst British immortals. Speak no more of your maker. De miért? Nem ő az én terep, biztos, hogy nem ő harapott meg. Excuse my forwardness, but are you my maker? Me? Goodness, no. Only a foolish immortal would create a progeny without taking precaution, and I'm no fool. Jó, tehát visszatérve arra, hogy nem szabad beszélnünk a teremtőnkről.
How could this cause offense? Hogyan okozhat ez problémát? Only the powerful immortals can mentally call to their progeny. No vampire or hunter will sleep easy, knowing that an unidentified elder is stalking the streets of London. Hú, hát ez... Jó, beszéljünk a rangjáról. Na de várja, hogyha nem ő... De miért mentett... Nem... Jó, kérdezzük meg, hogy hány I éves. know this is beyond the pale, but may I inquire your age? Really? And I thought you were gentlemen. If you must know, I'm 27. I've been 27 for a long time now, and 27 I shall remain. Very well, but I believe there is more to this than you are saying. A lady has to have some secrets. And who bestowed upon you this eternal youth? My maker. He left this isle a long time ago. Jó. Why does Dr. Swansea allow you to feed on the patients of the hospital? Dr. Swansea is a good and compassionate man. He is trying to find a solution for our hunger. Until that happens, he is clever enough to understand that I only feed upon the dying. Elkanyarodtunk attól a ténytől, hogy a néni ott fekszik hátul. És te kinyírtad. Na mindegy. And no one suspected you of the murders. As you well know, suspicion has recently fallen on me of killing for pleasure. But you have my word, Jonathan. I take no pleasure in taking a life. Jó, hát hogyha azt nézzük, a néni hátul már eléggé betegeskedett. What do you know about this Brotherhood of St. Paul's Stole? The Brotherhood is well known amongst London Vampire Society. As long as our kind is discreet, and as long as they do not interfere, we have come to a mutual understanding. Aha. Jó, oké. Megmentett, arra nem emlékszem, hogy miért lettünk megmentve. Ja, konzervgyárba? Stand by and watch such a promising young blood as yourself be torn to shreds by some gutter scowl. Ja, emlékszem. Tényleg. What type of vampire is a skull? Not a true vampire. The deformed offspring of lesser vampires. It is a shame these creatures run wild, slaves to their baser instincts. Egy kicsit olyanok, mint a zombik. William Bishop wasn't the vampire that created me then? No, Jonathan. Whatever their strength and demeanor, Skulls are the progeny of careless vampires. It cannot be the other way round. Ja, akkor kérdezzük ki egy kicsikét Londonról. Mondjuk ezt. Are there many vampires here in London? Immortals are of a rare breed, and we often tend to hide. But you may occasionally meet some of us at night. Do you know any of them? Have you an idea of the identity of the vampire who attacked me? You mean your maker? No, Jonathan, I have no clue. But I fear he or she is as careless as cruel. To let you discover your new condition by yourself. What do you mean? Every now and then, you may discover an immortal in the deep of the night. But we are a rare and reclusive breed. Our progeny is almost never accidental. Ezt jó tudni. Will they all be as affable as you, my lady? I do not see why not.
But remember, even the shark smiles before he bites. That sounds like a lesson from experience. Vampire politics are as intricate and sometimes tedious as a game of chess in a gentleman's club. I've learned from experience it is best to decline to play. When I awoke, changed, I was chased and attacked by vampire hunters. Prepared and well-trained. Though I can't be certain, more than likely it was the once glorious Guard of Priwen. Priwen őrzői, ez egy szekta. You make them sound like some sort of cult. More a society, and like all the best ones, a secret society. I thought them almost gone, but it seemed they have been recruiting. Once glorious, but still dangerous. They have seen better days, but all fanatics are dangerous. You would be wise to stay clear. They are sworn to destroy our kind. Hát... most így abból kiindulva, hogy tehát csak józan paraszt ésszel gondolkozunk egy kicsit, tehát én mennyire örülnék, vagy ti mennyire örülnétek annak, hogy kimennétek a boltba, és akkor éhes szemek figyelnének titeket, hogy akkor mikor lehet belétek harapni. Nem tudom. Hát hogyha megvan a megfelelő megvan a nek hívják ezt, megfelelő egyensúly az emberek és a vámpírok között, akkor mehetne a szimbiózis, tehát így lehetne együtt élni velük, de mint azt tudjuk, hát az ördög nem alszik, úgyhogy én szerintem, hát nem tudom, én biztos, hogy fosnék, és nem fordítanék nekik hátat. I've been away from London and England for 3 years. This isn't the city I remember. Things have gone from bad to worse here, Jonathan. I've lived in this city for a long time, and I've never seen it like this. Aha, és gondoltad volna, hogy 400 forint körüli fontotok lesz? Tehát 400 forintba fog kerülni egy font. The Spanish flu has hit London that bad. Yes, but it's not just that. I've heard things. Things I've not heard for a very, very long time. There are whispers in the shadows. Something far worse than the Spanish flu is here in the city. What is it you fear? Fear has long since flown this form. But there is something malevolent circling us. I feel fear is merely waiting in the wings. Hát eléggé érdekes. I bid you farewell. For now, my lady. Jó. I must quickly analyze the blood I took from Nurse Crane's patient. Jó. Akkor el kell jutnunk analizálni a vért. Na. Azt mondja, elemzése, a fegyverek fejlesztése, van elég alkatrészed ahhoz, hogy tökéletesítsd az egyik fegyvert. Nyomj D-t. Az egyik. De melyiket, hello? Hey Bobby, Clay baltája. Hát én a baltával szoktam itten menősködni jobbra-balra, de...
Fegyverek fejlesztése. A fegyvereidet új szintre fejlesztettel a megfelelő alkatrészekkel, nagyobb sebzést fognak okozni, és testre szabhatod őket. Jó. Fokozott vér elnyelés. Jó. Ja, itt a... Ó! Hát jó. Oké. Mondjuk ezt a macsétát is jobb lett volna használni. Ej! Ólomlemez. Na mindegy. Jó. Oké. Nekem most nem ez? Elég kompletben... Oké. Ezeket meg... Vérmérgezés gyógyítja, orvosság vérszegénységre, orvosság hőrkurutra. Hát... Mindenből csinálunk egy keveset. Egyet. Ó, a kimerültségre még tudunk egyet összedobni. Na jó. Enyhe szérum, azonnal regenerál 60 vérpontot. Jaj, többet nem tudok, jó. Bocsánat. Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Skulls. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it. Biztosan nem. Családi történelem. No. Hát egyre izgalmasabbak a dolgok. Azt mondja, próbáljuk meg pihentetni a főhősünket. Miért? Fájnyira a szemem. 1835 tapasztalati pontunk van. Testi erőnlét. Növeli az életerőt. Nagyon jó. Fasza. Vérkapacitás, plusz 10% vér. Nagy szomjúság. Növeli a vérfelvételt, harapás használsz harc közben. Ez mennyi? Ez is 600. Ej, Bobby. Kivégző. Tombolás. És több. Taktikai. Rugó. Természet feletti mozgást alkalmazol a célpontodon, és érkezéskor sebzed őket.
Információ, bla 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 bla. Autofágia. Jó, hát ez nekünk nem fog kelleni. Viszont védekezés ügyileg. Véralvadás, ez mi ez? Ha? Vampyr a zsákmány vérére koncentrál, megállítva őt és tehetetlenné téve. 1300, jó. Hát agresszió, hogy mi ez a karom. Ez ismét. 3000! Atyavilág! Hát micsoda árak vannak? Agresszió, oda nézzük. Vérlándzsa, hát az is egy 1000-es. Na hát az... Ki vagyok? Teljesen mindegy, orvosi táska, tölténytáska. Hát az 300. Ő is 300. 2 fecskendő. Jó, most már elfogyott a TP-nk. Kivégző, megerősít, visszaállít, harapás. Hát mondjuk ezt is tudtuk volna alkalmazni. Illetve hát próbáltuk is, na mindegy. Jó, mindegyikből egy kicsit javítunk. Szóval egyre több rejtélyes eltűnés az elmúlt hetekből. Időközben már olyan rossz a helyzet, hogy a szemtanúknak sorba kell állniuk a rendőrségen, hogy vallomást tehessenek. Még akkor is, ha az a jelenség az egész országban megfigyelhető, az elmúlt 24 óra tanúvallomásai az ország egy bizonyos részére koncentrálnak a londoni Whitechapelre. Igen, ismételten magára hagyták a problémával a mindenki által lenézett és megvetett East Endet. Azonban a hatóságok ismételt hanyagsága ellenére is számos család jelentette be rokonainak vagy ismerőseinek ebből a kerületből történő megmagyarázhatatlan eltűnését a legközelebbi rendőrőrsön. Mi történt vajon ezekkel az eltűnt emberekkel? Hol vannak? Az életlen összekötő kapocs közöttük az, hogy mindannyian betegségben szenvedtek és azonnali orvosi ellátásra szorultak. Mostanáig egy jól őrzött és kevesek által ismert titok volt, hogy ilyesfajta segítséget csak az ismeretlen irgalmas szamaritánusok által fenntartott titkos ispotályban lehet kapni. Azonban az jelenleg zárva van, és senki sem tudja, mi lesz a sorsa. Olyan az eltűntek egy olyan helyre mentek, ahol nehezebb őket megtalálni. Különösebb feltűnés nélkül áthelyezték őket egy hivatalosabb intézetbe. Hamarosan a londoni egészségügyi hivatalnak állást kell foglalnia ennek az új rejtélynek az ügyében. Wow! Hát ez nagyon durva. Na várjunk csak, most miért lett itten kritikus? Meg kéne keresnünk ezt a srácot, mert van vérmérgezésen nekünk, hogy hívjákunk. Cuccunk. Kimerültségre is van gyógyszerünk. Ő is kimerült, ő is kimerült. Mindenki ki van merülve. Egyedül Loretto Samboro egészséges. Dorothy Crane, ő eltűnt, de hát nem tűnt el, már megvan. Jó. Őnek, ja, ez a Petrescu. Ő megfázás. Jó. Csináljunk egy olyat. Kerület állapota egészséges, akkor ezt most nem értem, hogy miért kritikus. Jó. Nagyon picike szünetet tartunk, utána elmegyünk és beszélünk Edgar Swansea-val, részben Vasil véréről. Elmondjuk neki, hogy mi az, amit találtunk. Na, úgyhogy gyors, piciny szünet.
Na, itt is vagyok újra. Jó. Nagyszerű. Szóval. Na, haladjunk tovább. Most már kezd megint érdekessé válni a játék. Még ilyet. Jó. Nem ez a Swansea. Itt van. Hát, itt vagyok és beszélni akarok veled, apám, mi van? Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. Ajaj. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This De mi az, amit ő mondani akart? Haló, azt like the azért. Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. Most fogadjuk, hogy a This is Pest very is. interesting. Did you find something else? Yes. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stove, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading, and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here Milyen in front of us. lehetőség? A weapon of choice. What on earth do you mean? Fogadjunk, hogy a vámpírok Why, vérét you, akarja. my dear boy, with your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. Hát most... Hú... Igazából nem gondoltam arra, hogy a saját vérünkkel lehetne összevegyíteni ezt a dolgot. Ja, Isten, nem tudom melyiket mondjam. Legyünk óvatosak? But the risk of infection using vampire blood could compound the situation. I know, but your blood now carries remarkable regenerative properties. With our minds and your blood, there's nothing we couldn't cure. We'll discuss this more later. Thank you for your time. No, thank you, Jonathan. But as I Beszéljünk said, akkor, I könyörgöm, needed ne to húzz az talk to agyam. you. I have some rather bad news. Na bazd Yes, meg. I'm afraid it's your sister. my sister. Az én nővéremről? She's to be buried Yeah. this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. Ja, hogy akkor el kéne mennünk a I'm sorry, testvérünk Jonathan. temetésére. Please accept my condolences. Ha mi öltük meg, csezd meg. Jó, mondjuk ezt lehet, hogy ő nem tudta. Na, állj. Hogyha ő nem tudta, akkor honnan tudta, hogy volt egy... Vagy elmondtuk? Na mindegy, jó. Oké. Menj a Stonebridge-i temetőbe.
Jó, tehát akkor vissza kell mennünk ahhoz az íróhoz. Nincsen gyors utazás? Isten. I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Hát ez durva, igen. Mary, Jaj. I can't forgive myself. I'll find the truth about what happened to us. I swear. Hova jöttünk? Olyan baltán van, apám. Véged. De ezek most már tűzzel jönnek ellenem. Fú, ezek a hangok, ez nagyon para. Merre mehetnénk egyébként? Erre ugyanúgy. Nyomjunk egy mappet. Csepelbeton razon páciens. Ukrajn nővér illegális ispotájában nem csak a spanyol szó. Fogadjunk, hogy ott lesz a teremtőnk. Mibe fogadjunk? Ott lesz az, aki minket megharapott. Ez kb. Biztos. Nem tudok itt bemenni. Jaj. Oj, Bobby, hát nem jó helyre. Nézd meg, itt kellett volna végigmennem, itt erre. És ó, hogy az a jó... Ejje. Hú, az a sírató zene, ez nagyon... Black Wall. Patkány, gyere ide! Am. This is despicable. De szükséges. Hát őt eddig nem is láttam itt. A tököm! Hát ez mi ez, amivel engem meglőnek? Érdekes, hogy most már nem nagyon tudunk harc közben harapni. Ugye nem? Körbeforogtam, tessé! Azt a... Hát komolyan ez a rohadt balta vagy...
Miért nem tudok harapni egyébként? Dick. Aj, más fegyvert kéne választanom. Hogyan tudom én ezt? Aha. Hát ezt a rohadt macsétát kellett volna használni. Ez gyorsabb. Na mindegy. Jó. See them fancy clothes? Die, vermin! Az apádnak a töke. Most már. Hogy? Jó, ez a macséta. Nem azt mondom. De nem biztos, hogy jó. Na mindegy, maradjunk ennél a rohadt nagy dögbaltánál. Az a pisztoly, az mi a francnak van ott, azt nem tudom. Na mindegy. Oké. Add a szütyőd. My dear sister, I don't know if I have the strength. Most tényleg ide jönnek ki? Én megyek, de hol? Hova menjek? Nem is ez a balta van nálam, hello. Jövök. Hol van? Dick. Na hát ez így nem lesz jó. És miért nem ki... Ez volt, azért mondom én. Mindjárt segítek, hát ne rinyáljam. Addig... Na, mindjárt segítek. De...
Na végre. Na, keressük meg a jányt. Hol van? Somebody help! What do you want? Meg akarlak menteni, te idióta. Somebody help! Are Thank you you. all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Kilo Why? They've kenyérér. lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating this disease. I am Xiaoshun. Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. Hát akkor viszlát. Itt lesz a temetés? Azért ez elég érdekes egy hely. Azért úgy... Carnage. Is Father Whitaker's disciple among the bodies, I wonder? Bobby. Ha milyen parti volt itt, nem maradtunk róla? Azt a minden. This man's far too old to be Samuel. No. By the look of his clothes, this man's a docker. Samuel isn't here. I had better follow the blood trail. Követem a vérnyomokat, aha. Honnan jöttek a vér... Ha, itt van egy kicsi vér. Na mindegy. Jó van, hát jó, itt is van vér. Na jó, először elmegyünk a temetésre, aztán majd utána folytatjuk a dolgokat, de hát ilyen ábrázattal... Ó. Hát... Ez egy veszélyben. Mindegy, figyeljetek meg egyébként, hogy tudja, hogy itt lesz a... Itt lesz a temetésen az, aki velünk tette a dolgokat. De... De... Hol menjek, merre Since I menjek? can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. My mother would die if she were to see me in this state. I must wait. Hol van? Oh. I am the resurrection and the life. He True. that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground.
earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Why kill my Mary and stick her here in this cold, god-awful place? Oh. These are the legal requirements for the epidemic, madam. Oh, Avery, I feel so tired. Please take me. Basszus. Yes, madam. Ott állunk fönn. Oh, Mary. What have I done? If I could only change one thing. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can do but accept it. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. She was a good person. Vibrant, full of life. She was kindness incarnate, my Mary. You're a good person, Jonathan. And a young Ekon. A newborn cast into the night without so much as a candle to guide your way. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. Hát az, hogy hogyan tudnám, meg mondja el, hogyan, ez nem ugyanaz egyébként. How is it possible? Tell me. Is it so easy to take a life every night and then just smile and nod at those you spared? Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me. You've felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Hát azért annyira jobban még nem vagyunk, anyám, hogy... Pray for Mary's forgiveness, if you must. You may be right. Of course. I've stared upon this world for centuries. Hát most buktál le. And time has taught me to deal with guilt, if not erase it. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. Ja, hát bűntudata van azért, mert ő tette ezt a testvérével. Hát ez évszázadok óta, tehát konkrétan nem lehet 27 éves. Maximum 270, vagy 200, nem tudom hány éves, tehát vannak...
Nem tudom, hogy működik itt a vámpíroknál az ilyen dolgok, de... Itt vannak a privanek. Kikerültem őket. And off to church he goes, a newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless compassion. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? Ascalon does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon? Ascalon's will is vampire law. Learn them, abide by them. Hát ő egy picit magas. As your judge and jury. Akkor öltett engem vámpírrá. These immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. Hát... Nem tudok valahogy elrejtőzni. A tárcád, itt van. Te is. De akkor többetek már nincsen. Jó, hát akkor menjünk csak tovább. Hát... Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted. I don't know. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as... Az persze, ott fogsz kirohanni, majd fejveszve. Na várj, most ez magánügy, ez magánügy. Azon most mi legyen? I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened? Megharaptam.
It was an accident. A terrible, Hát az volt lényegében. I see. And how are you feeling, my son? Na hát most melyik legyen? Hát felelősnek miattam halt meg. Mondjuk ki kerekperec, hogy kezdjük el köríteni. Hát... She died because of me. How do you think I feel? I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What would you like her to know? I'm so sorry, Mary. I promise to find who is responsible for all this. I'll put an end to this horror. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now, and live your life in the way she would have wanted. Whatever happened on this dock is between my sister and I. It does not concern God at all. Hát nincs bizony. Dick! Dick! Az anyám! De nem tudom őket megharapni, miért nem? Az tök jó, hogy ilyen szakaszokon kell magam keresztül verekedve végig menni. Na mindegy, már nincs sok hátra. Hát téged is elkaplak, hello, szia! Püff, oly. Jaj, jaj, jaj. Itt vagytok egy páran! Bökötsz engem azzal a fossal. Fölmászni nem tudunk, viszont oda teleportálni magunkat, azt meg tudjuk. Na mindegy. Jó, induljunk el. Mi van? I remember you. Szarvad is van? Fear be gone. I would harm no child of my making. This is your doing. You made me this creature. What are you? I am the land. You igen, azon voltam. Jaj, most nem láttam, mi volt. Akkor... Várjál. Mi vagy te? Várjál? Nem. Miért engem választott? Selected me. Chose me.
as shall my children yet to come. What is it you seek? This age is sickly. An ancient poison, Újonnan an older kovácsolt. rage, brewed in a cauldron newly forged. Üsben forralva. This has something to do with the epidemic. Seek truth, my champion. Defeat the serpent of knowing with iron spur. De ebből nekem elegem van, hogy... Na mindegy, azt kellett volna mondani, hogy elegünk van a I've had rejtvényekből. enough of others making decisions for me, pretending to know how I should feel or behave. Igen. Jó. So the vampire who made me is some sort of disembodied entity? Or Nem. was he just projecting this vision in my mind? Maybe Edgar can help me with this one. Jó. Tehát most akkor két dolog van. Az egyik az az, hogy most... hát ugye van a főgenyó, aki egy ilyen valaki, akit láttunk. Szarvai vannak, meg a tökön tudja még mi. Viszont, hogyha nem ő volt, akkor valaki más tette, de az ő kérésére. Tehát ami azt jelenti, hogy esetleg két dögöt kell kinyírnunk. Az egyik az biztos, hogy az a nagy benga állat lesz, akivel találkoztunk. Úgyhogy... na mindegy, hát kíváncsi vagyok, hogy ebből most mi a franc fog kijönni. Jaj. Ez a síratos zene, ez kegyetlen. God protect us. You've got a leech in the hospital. Yes, my hospital. My mission is to heal while you go about warring. You've set the table for a snake. I wonder why there's venom in your food. I'm growing tired of your song. You're a woodsman, McCallum, not a doctor. Return to your hunt. Remember, I've a good nose for machinations. I can flare the scent at a mile. Te is vámpír vagy. You can't hide from the god. Leave him, Jonathan. This is sacred ground. Neutral territory. And I just had the carpet cleaned. Lehet, hogy ő volt. This is very bad news. Bad news indeed. Na mondjad, mi történt? What happened? The hospital has been attacked. We have injured patients, at least one dead and several missing. This has spiraled out of control. Even the most infirm are asking to be allowed to return home. Bizalmat vissza kell We állítani. cannot have the people lose faith in this institution. This hospital is their only hope. Of course, you're right. But we cannot afford a public scandal. It would ruin us. We must restore order, and quickly. You mentioned a dead patient. Who is he? She, Jonathan. She was Miss Harriet Jones. I found her room like a slaughterhouse. Blood everywhere. The duty nurse is taking care of the mess. You want to restore peace in the hospital again? Jonathan, please, I can't rely on anyone else. And this concerns you as it involves vampires. Someone has taken advantage of our more liberal tendencies here. In what way? Jonathan, I may turn my head when you or her ladyship indulge, but I will not allow this place to become a nest for street feeders. Please then, Helyes. tell me. Sean Hampton, the man we thought we'd saved at the docks. It seems he was infected after all. So Hampton became more beast than man. Exactly. And now Guard of Prewen suspects the hospital of vampire activity. Do you realize what that could mean for us? A teljes csődöt.
Rest assured, I will protect you and your staff. McCullum is a fanatic. The guard will stop at nothing. You don't know what they're capable of, Jonathan. Very well. Since I brought Mr. Hampton here, I will put an end to this. Aha. Szóval Mr. Hampton, akit a játék elején idehoztunk, hát az átváltozott akkor. Atyavilág. If you don't mind, I have a few questions. I'd be delighted to help you if I'm able. Életem legfurcsább lényével találkoztam. Templomban belépni nehéz ügy. Mi történt, míg távolodtam, ki volt ez az ember? Hát az egyik az, hogy kérdezzük meg, hogy ez ki volt. Jeffrey McCullum, actual leader of the Guard of Prewin. I suspect he's the man behind the rebirth of this old and dusty society. Jó. Mi a céljuk? What do they hope to achieve? Their ultimate goal is the eradication of all vampires in the country. They see you as a threat to mankind, Jonathan. Hát pedig... They know I'm here now, don't they? I understand your need for blood and will not get in your way. But if you could refrain from feeding within these walls, it would go a long way to defending your case. Mondjuk nem itt csinálom, de teljesen mindegy. Egereket, patkányokat zabálok, hát. Na mindegy, jó. I just recently met the strangest creature in Whitechapel. He was immense. He mocked me and accused me of hypocrisy. Perhaps it was a skull. London's streets are overflowing with them these days. Nem. Ez valami vámpírféle volt. It was a vampire, all right. But what kind, I'm not sure. He was large and very fast. If you find anything more about this creature, the Brotherhood would greatly appreciate any information you could spare. He was observing me with the obvious intent to do me harm. His very presence evoked a palpable sense of menace. You need to be careful, Jonathan. You've no idea what this creature really is. I recently tried to enter a church. It has been a very unpleasant experience. The Brotherhood's research on the matter of faith and vampirism has proved somewhat insubstantial, to say the least. It's hard to explain in terms of science, that's for sure. I'm sure Lady Ashbury will have far greater insight into this matter than little old me. Jó sok a duma egyébként. Is this proof that I'm cursed in the eyes of the divine? The wrath of the Almighty? There's no way of knowing. It could be subconscious guilt, or irrational fear, or deep-seated beliefs. Jó. Azt mondja... Hát akkor kérdezzük meg utoljára ezt. What exactly happened here while I was absent? Hampton turned, quite violently as it happened. Lurking about, attacked Miss Jones. To say he created quite a commotion would be an understatement. Are you sure it was Hampton that killed Miss Jones? There was blood everywhere, but no body. And you know the state she was in. I fear for what he did with her. Hopefully he just hid the corpse. How did the Guard of Prewin come to hear of this? McCullum has spies everywhere. He will jump at any opportunity to disparage the Brotherhood and show his contempt. Hát ez elég szövevényes. Oké. Shane Hamptont az East End dokkoknál. Le kell mennünk a dokkokhoz. Jó. Oké. Sean Hampton lives and breathes for the well-being of his flock. There's no other place he would go but the docks. Aha.
Neki fáj a feje. Na mindegy. Találd meg Shane Hamptont az Iszent akkor. Na jó van. Haladjunk, akkor... Jaj. Bocsánat, de... Atyaisten. Oh, Jonathan. I cannot believe my eyes. Poor woman. Butchered by some savage scowl. Hampton volt. Would you care to partake in this meal with me? Jonathan, how could you say such a thing? Forgive me if I feel despondent, for there seems to be no end to the suffering and death that surrounds us. I'm always here for you, Jonathan. What do you know of Ascalon? I was threatened by a creature, a vampire in Whitechapel, stating I had to obey the law of conduct. What more can you tell me about him? He was bigger than a man. Huge, in fact. He seemed to radiate violence. I thought he was going to tear me apart. Then he vanished. Fergal, the executioner of Ascalon. You were fortunate he was not after you, but rather out doing his master's bidding. What is Ascalon? The Ascalon Club are the most powerful vampires in Britain and exert tremendous influence. Take my advice and stay well away. Ó, felszámoljuk az egészet, a viccelj. Hát mondjuk olyan pengét csinálunk, hogy ihaj. Have you embraced this woman, like the other patient, this Mr. Renfield? Her name was Amelia. And no, I did not kill her. I vowed a very long time ago that I would never take another life, unless they ask. Is there sufficient vitality in the blood of the sick and dying patients? Yes, Jonathan. The hunger gnaws at me every waking hour. Frankly, I'm starving. Temptation surrounds us. Rich, vital. How can you resist? Over the years, any pleasure I once gleaned from feeding is long gone. I drink for sustenance. And though I still thirst for more, I restrain myself. Hát az bölcsen teszed. I have experienced a certain difficulty when faced with holy symbols or trying to enter religious buildings. Have you? Now that's quite a question. I don't know why, but yes, it has happened to me. Is this a sign? The hand of God in action? Are we repellent unto heaven? I don't have the answers, Jonathan. But I believe superstition and magic is just fact awaiting the lens of science. Aren't you frightened? Very little scares me, my dear. To be compelled to avoid symbols of faith does not concern me. Hát jó. Thank you, my lady. I hope to see you again soon. Haladjunk tovább utunkon. És hamarosan végzünk. Megyünk ide a dokkokhoz. Itt vagyunk lent a dokkoknál. Tökön beléd!
Ez mi ez a izé? Minek hívják ezt a... Fokhagymapor, vagy mi a tökön? De most én rohadtul nem jó irányba jöttem. Itt kellene végig mennem. Hát nem hiszem, hogy nem tudok gyorsabban haladni, csak szólok. Jó. Van olyan érzésem, hogy... Jaj, ne! He's dead! Christ! He's dead! Hát itt eléggé sokan vannak. Azt a kurva. Ez elég gyorsan kinyírtam őket. Most olyan helyen vagyunk, ahol egyébként előtte még egyáltalán nem jártunk. Kutya? Hol van kutya? Kutyus. Gyere ide, megeszlek. Itt van valami. Apicsi! Hogy? Ó, csezme. Hogy? Vér? Jaj, menj odébb, menj odébb. Te mi a tökön vagy? Annyira gyors azért nem vagy. This is Braille.
Olvasatlan szöveg, amit Bray írással vetettek papírra, viszont a címet latin betűkkel írták. Gyógymód a vakságra. Jaj, Isten! Gyógymód! Na mindegy, relikviák közt nincs. Mindegy, úgyis arról van szó akkor. Fúj, Bobby. Jó, eljövünk el, aztán majd valahogy átjutunk. Te! Elfáradtam. Jó van, mindjárt bemegyek, aztán majd megmutathatod, hogy mi hogyan van. Are you all right, sir? What are you doing in a place like this? I'm not sure that's any of your business. I hope you realize that staying here will put your life at great risk. Pah! I'm not afraid of these guards of Priwen, or whatever these thugs call themselves. I can still kick some respect into those youngsters. I wasn't specifically referring to them, but are you really after these men? Why? They took my boy! I've had no news since he joined that crazy gang. So I decided to come and find him myself, to get some answers. I see. But as I said, your life is at risk if you stay here. And I'm not referring to the gangs either. You should leave, sir. Well, this part of town used to be nicer, let's say. Igen. Perhaps you're right. This isn't the best way to save Andrew. Jó. Nem tudom, hol lehetne keresztül jutni. Arra a helyre, ahova menni szeretnénk. Eastern dockokhoz kéne menni, de... Viessum, Pepi! Na. Szóval. Itten találtunk egy úriembert. Nem őt. Ezt a gyereket valahogy meg kellene menteni. Ja. Basszus, hozzá kéne menni. Meg fog halni. Jó, ez hol van? Whitechapel. Most annyit elmászkáltam, basszus, hogy... Drága édesanyám, akármi történik velem, mindig emlékezz rá, hogy a fiat szeret. Tudom, hogy nem mindig tetszett az, ahogyan élem az életem, de nem fogok megváltozni. A város ezer részén születtem és nőttem fel, és nem nézhetem ölbetett kézzel, mi történik a szomszédjainkkal, ismerőseinkkel. Nemrég egy nagyon rossz döntést hoztam, úgy döntöttem, hogy visszavágok néhány ember zsarnokságának. Tudom, hogy meg fognak torolni.
Tudom, meg fognak torolni, de készen állok, akármi jöhet. Neked köszönhetném, mindig szerettem volna olvasni. Most, hogy cselekedni fogok, csak Etienne de la Boite tudom idézni, csak azért látszanak magasnak, mert térden vagyunk. Többé nem fogok térdelni, anyám. Egyenesen akarok állni, akármi is az ára. Viszlát, szeretetesen Jack. There is a name engraved under the blood on the back of the case. Jack Gillingham. Maybe I should return this watch to his family. Jó, először azt a srácot meg kellene keressük, aki vérmérgezésben van. Ja, Isten, most visszamenni? Várjál, hogyha itt kimegyünk és balra, akkor át tudunk menni a... Ez itt mi? Jó, ide most nem megyünk föl. Jaj. Dick. Good evening, sir. Good evening. Why must it always be a good evening? I was just being polite. De persze is csak vagy I'm Dr. Reed. I'd like to ask you some questions, if I may. Don't like questions or doctors. And the name is Seymour Fishburne, if you must know. Any chance you can help me find Sean Hampton? The sad saint. Why would you talk to that cunt? Actually, that's confidential. Really? Well, go ask someone else then. I'm sure Tom Watts will gladly answer you. Milyen az ő? Hát, tegyünk föl neki ilyen személyes kérdést. Jó, nincsen nyomunk. Oké, milyen az élet Londonban? Mit csinál itt? What's your occupation? I take care of my mum. That's what I do. She's the only good thing in my life. Even though I don't treat her so good. You seem upset. Is something bothering you? I lost the necklace I bought her. I'm a fucking idiot. A worthless idiot. Sometimes it's hard. I just want her to smile. No, I was thankful for her patience, appreciated like... God knows she deserves it. What can you tell me about this part of town? A shithole filled with maggots. Liars and thieves, all of them. Are you thinking about someone in particular? Nope. Hate them all. Especially these petty, whining little shitbag beggars. Is there no one who deserves your leniency then? Well, Tom from our local is somewhat of a decent bloke. At least, unlike most maggots, he knows how to listen without opening his trap. Jó, hát jaj, na, még megvizsgáljuk, hogy mi baja van. Gyere vissza. Good evening, Mr. Fishburne. Yeah. Jaj, nos, csináljunk rá egy vizsgálatot. Ő meg van fázva. Do you require medical assistance? That's something I didn't expect to hear again. A doctor concerned with the health of his patients. Yeah. I could use some help. On several matters, in fact. I don't know which kind of doctor you're used to dealing with, but it's a doctor's purpose to heal people. And is it your purpose as well, Mr. Reed? I would say it's a convenient way for gaining people's trust.
Do you require medical assistance? I'm fine, thank you. Jó. Goodbye, Mr. Fishburne. Ja, magas vagyok hozzá képest. Na mindig. Jó, szóval nagyon sok mindent nem tudott nekem mondani. Szerez információt Shane Hampton hollétéről. Mark my words, miss. These murders are the Not a drop of blood left in his body. This is the work of a vampire. I'm a tracker of these creatures. A vampire hunter. You best be off to your hunting then. For if the sewer dog is back and hunting all these poor folk, he needs a catching. A sewer dog? What's it look like? It's an old story. A monster with daggers for teeth and icy claws. De ővelük miért nem tudok tárgyalni? Claiming innocence, then vanishes. Szóval eltűnik, jó van. Jaj, türkisz teknős bár, ja, értem. Te voltál kimerült? Melyik kötök volt kimerült? Neked volna egy... Kelljél föl, de kurva gyorsan. Vagy... Good evening, sir. Whatever. Don't you recognize me? We met a few nights ago. Don't take it personally. I spent a lot of energy forgetting what I did the night before. Yes, you had definitely drunk too much then as well. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm Dyson Delaney. I'll try to remember you. This time. Nos. Inebriation aside, do you need medical help? Yes. Igen, mostanában betegemnek érzem magam, mint általában. Na, kapsz gyógyszert. Take this then. And perhaps you could try to slow down the alcohol intake too. Hey Doc, you don't really want me to stop the only remedy I can afford. I'm looking for Mr. Sean Hampton. Do you know where I could find him? I really don't know. I heard he'd been abducted. I don't know if he's back. Who could tell me then? About the sad saint. I'll try asking Tom Watts about him. Goodbye, Mr. Delaney. I think I'm losing my mind. Tom Watts, tehát téged, ugye? Így van. Good evening, Tom. Good evening, sir. How are you tonight? Back to the docks, are we? You remember me then? Of course I do. You're that man who seemed so lost when he entered my bar a few nights ago. Thank you. Hát az is voltunk, igen. I'm Jonathan Reed, by the way. I'm still Tom Watts. Welcome back, Doctor. Hát először is téged is megkérdezlek, hogy... Do you need any help? I'm all right, Dr. Reed. Oké. Tom, I need to find Sean Hampton as quickly De as possible. sumák. I've been told you could help me. I heard the sad saint was recovering at Pembroke Hospital. Did he leave or something? The important thing is I find him, quickly. Why not try his night asylum? He takes care of those who need a meal or a roof there. Where is it? It's in an old warehouse, northwest of here. Just follow the bank to the west and go north when you reach the end of the pier. I believe he returned to his flock. Can you confirm that? Oh, I bet you're right. Sean can't help but worry about the poor and sick. Oh, I guess it has something to do with what happened to him as a baby. Please, tell me. Well, I don't like to gossip, but I heard that the sad saint was abandoned as a baby in front of a Catholic orphanage in Dublin. That would explain his faith and need to help everyone. Jó. Goodbye, Mr. Watts. Ó, ez nem csodálkozok a 30 nem tudom hány órás játékidőre egyébként. Lucskas csizmájú. Micsoda nevek ezektől? Ha így nézzük a dolgokat, akkor talán... Jaj!
Jó, hát amerre vezet az a vacak, az Y-ot fölül, arra kell menni. Seems like the god of Priwen is on Oh, Chasman. Eddig! Ezt mindenféleképpen ki kell nyerni, mert... Hát nem vagyunk elég kitartóak. Nyart ki a... Most már aztán. De nem tudok harapni se, csak szólok. Miért nem tudok harapni? Nincsen valami ilyesmi? Ajjaj. The wounds on this corpse are deep, the result of rabid rage. If this is Sean's doing, he's become a murderous beast. Hát előfordulhat. Hát hihetetlen egyébként, hogy... Fú, ez veszett szövevényes, atyavilág. Jó. De itt is van egy kis utca. Ja, de nem erre. Na mindegy. Ja, visszafordulok. Úgy... igen, ide jöttem be, ahol meg vissza nem tudok... Na várjál. Nyisd ki, kösz. Jó. Hát kény... Nem így terveztem. Oké, jó irányba megyünk. Úristen, hát itt lesz mit lootolni, te jó ég. Itt merre. Aztán most vagyunk olyan helyen, ahol talán ki tudnánk menni arra az útra. Hát agyon lootolgatni nem nagyon van kedvem semmit sem. Money! Tehát csak azért elmászkálni valamerre, hogy...
Az apádnak. Jó irányba megyek én? Jaj. Egyébként milyen faszán meg van csinálva minden, egész kellemes hely. Good evening, miss. I'm Dr. Jonathan Reed. May I have your attention for a minute? Good Esetleg evening, megehetek? My name is Giselle Paxton, but I don't have time for men like you. Nyald ki a seggem. No, but I just need to look at your fancy clothes to know that you must be desperate to visit the docks at night. That's quite judgmental of you. Sir, I've led enough strikes when I had a job to identify you as an enemy of the working class. Mert ezt kérdezik ki, majd utána előfordul, hogy megesszük. What is it you want? Does he owe you money? Has he displeased your Royal Highness? I'm no snitch, Mr. Fancy Pants. You speak of strikes and class enemy. Am I right to assume you're involved in trade union activism? You bet I am. Well, I was. Nowadays, I'm just another worker blacklisted by the big companies. Isn't the whole point of trade unions to help workers in need? Hát az kellene. Why don't they support you? A few nights back, I lost the money my companions had asked me to hide. With me and my sister being penniless, they thought I stole it. What really happened? I drank too much that night. Strange men saw me count the money in that bar. Some sort of militia in uniform. I'm sure they robbed me. You lost your job because of your beliefs. Those bastards really hate a worker who refuses slave wages and unsafe conditions, especially when it's a woman. Jó, hát a szakszervezetek régen se működtek úgy, hogy igazából kellettek volna. No, thank you. Well, I'll leave you for now. Goodbye, Miss Paxton. Good evening, miss. I'm Dr. Jonathan Reed. Can I help you? A fancy doctor lurking at night by the docks? Not fishy at all. And what about you? Working outside at night in this dangerous part of town? You want to know my secret? I'm trying to earn money. And I'm Lottie Paxton, by the way. Azt mondja. Ja, igen. I'm looking for Sean Hampton. Can you help me? Mr. Hampton must be in his office at the night asylum he manages, I suppose. Why do you want to see him? He was a patient of mine at the Pembroke Hospital, but he left abruptly. I see. Well, Mr. Hampton is a discreet and dedicated man. I'm sure you'll find him soon enough. Oké, rendben. Hát akkor még azért kérdezgessünk egy-két... Jó, ez nem megy. What can you tell me about this place? How are things here? It may be okay for a strong girl like me, but a dandy doctor from the city like yourself, you better watch your back, Mr. Reed. Which local dangers must I avoid? Well, the gangs, the thieves, the drunks, the jobless. A man with your fancy clothes will attract a lot of attention. Well, I am not someone so easily intimidated. Glad to hear that. And if you get into trouble, you can always seek help at Sean Hampton's shelter. No one would dare to be violent there.
Éhaj. You really think I should go back to a safer place, miss? No. I think you had better stay and help as many people as you can. Just avoid the wet boot boys. Those bastards are worse than the epidemic. Ó, jó megfogalmaztad. Is it not dangerous to work here at night? As long as I have good legs, I can run away from trouble. The sad saint now provides me and my sister a bed and a roof. I don't want to lose that. Are you homeless, Miss Paxton? Mr. Hampton's night asylum is our new home now. It's a safe place for me and my sister. Hát addig, ameddig a dögök ide be nem másznak. What can you tell me about the sad saint? It's just the nickname of Sean Hampton, the sad saint of the East End. He gave me shelter, and he is not always sad. Jó. Goodbye, Miss Paxton. Mindjárt előkerítjük. Biztosan itt van valahol akkor. Mi van? Glad to see you again, Mr. Reed. Goodbye, Miss Paxton. Hát szégyelje el magát, át lettünk verve. Egészséges. Itt is van. Megtaláltuk. Why the long face, Doctor? Ó, vámpír lett ő is. It looks like we both have changed a lot. I must confess, it saddens me, Sean. Put your faith in the Lord, Doctor. He has a plan for all of us. We may not always see it, but he does. Since you left Pembroke, the amount of blood that has been shed, it's hard to believe you, Sean. Ask what you will. As the Lord is my shepherd, I will not speak a lie to you. Why did you kill Miss Jones at the Pembroke Hospital? Killed old Harriet? You must be mad, Doctor. Why would I do such a thing? People have been murdered. I've seen the blood. I don't believe you can be trusted. Have a little faith, Doctor. If you will follow, I will guide you to the light. How do you plan to do that? Take this key of the old sewers. The entrance is by the riverbank, south from here. There you'll find all the proof you need. Very well. You have definitely intrigued me. I hope you're right, Sean. De hazudik. I'll be here when you return. If you still think I'm a threat then, well, I'll surrender myself to your judgment. Hát azért... We'll have a talk when you've returned from the sewers, Dr. Reed. Hát csezd meg! De vámpír, hát könyörgöm. És... Ja, Istenem. Nincs itt valami menedékhely? Nincs. Úgy ez meg. Na jó, azt még valahogy megpróbáljuk elérni. Jaj! De nincs itt véletlenül egy patkány valahol? Akkor miért nem ad a játék egyet sem? Ezek sem adják magukat egy könnyen, basszus.
Tja, oda nézzé. Meg el is fáradtam. Hát Dick. Tökömet. Want some of this? Ah, we'll crush this beast. I'll put an end to you. Meghaltam. Basszus. De nem... Beskatujázva. Mivel tudok lopakodni? Véve. Oda megyek hozzá, és hátulról megharapom. Ezeket a... Ezt meg talán ki is tudjuk kerülni. This could be the public house Giselle Paxton mentioned. I should investigate further. Are you dead? De ő neki meg tudtam... Ott nem tudom mennyire látszik. Ott eléggé érdekes mozgásokat tettek. Best be on your way home. Sir, step away now. It's a leech. Kill it. We have to stop it. F! Nyom. Na végre. Hát ezt akartam én régebben is csinálni, csak egyszerűen nem lehetett. Nem tudom, hogy miért. Jó, sétálnom kellett volna. Keresd meg a csatorna bejáratát. Hol? Not a good
for a stroll. Stop right now. Ki szól? Over there. There's one of them vermin. Lehet, hogy ide kell eljönni? Apádnak a... Ah. Be strong, brothers. God walks with me. No, no. Jó. Mi van még? Aha, szóval te ott vagy fönn. Nem kell erősítést hívni, adjátok a francba. És valahol erre lehet az út... Jó, hát előbb-utóbb ki fog derülni, hogy miért tették ezt velünk. Ojoj. F. Akkor ez lesz az. Megvan. Na jó van. Hát szerintem, srácok, egyelőre legyen ennyi. Fú. Nagyon szövevényes. Aprólékos a játék maga, de egyébként tényleg eléggé szövevényes. Viszont nekem nagyon tetszik egyébként, és tiszta zsivány. Na mindegy, hát szerintem innen fogjuk folytatni hamarosan. Megpróbálok a héten még egy videóval jönni, ugye itt a Stream Deckről lesz majd szó. És hát pozitív csalódás egyébként maga a Stream Deck, tehát nem mondhatni annak, hogy hú de hülyeség, mert egyáltalán nem az. Tény és való, hogy tény és való, hogy tényleg nem ettől lesz, tehát ettől igazi streamer nem lesz senki se. Tehát, na mindegy, majd elmondom lényegében, hogyan kell erre a kis kütyüre tekinteni. Na mindegy, én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Találkozunk hamarosan. Ha minden igaz, ma van szerda, holnap csütörtök, holnapi nap csütörtökön próbálok majd meg egy videót összerakni, majd erről a Stream Deckről, meglátjuk, hogy sikerül.
Ha más nem, akkor meg viszont jövő héten majd fogunk találkozni. Hogy van? Jövő héten rövides leszek, rövidhetes leszek. Esetleg hétfőn meg még plusz talán kedden fogunk tudni találkozni. Na mindegy, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ismételtem. Jönnek a feliratkozók YouTube-ra is, meg itt is. Tetszett, akkor lájkoljátok magát a videót, gyertek, iratkozzatok föl, legyünk minél többen. Vegyetek részt a streamben is, hiszen rengeteg játék van még hátra. Többek között a PlayStation-t is sikerült beüzemelnem. Hát, ahol is majd az Uncharted-ot fogjuk majd végig tolni. Na jó van. Hát akkor ennyi volt mára. Innen fogjuk folytatni. Addig is jók, mindenkinek jó hétvégét kívánok. Így még oké, hogy az még egy kicsikét odébb van, de pénteken megy ki majd ez a videó. Úgyhogy, na mindegy, legyetek jók. Hamarosan találkozunk. Iratkozzatok föl, lájkoljátok, hirdessétek a csatornát, hogy van. Na mindegy. Jók legyetek. Hamarosan találkozunk. Jók legyetek. Én Balázs voltam. Sziasztok!